Sziasztok, én Fanni vagyok, és itt van velem Szandi, és akkor mi csináltunk egy mapot, és akkor most önökkel ki szeretnénk vinni. Akkor megnézzük az információt. Na, még elolvasnád, nézd meg az információt. Na, akkor. A smaragdot eredeti dobóban vannak, aki repül az ben. Eddig Izgi, telek tulaja Fadi 2006 0726 segítő és Szavika. Vigyázz, lesznek csapdák, bocsaszivatásokért, Szavika 10 Fadi kezel, tehát lesz az egy, oké. Még elolvasnám, jó, megvan? Akkor ez még könnyű, majd nehezebb is lesz. Mapot készítettek Fanni 2006 és Szandika 10. Gyere ma! És azt akarom... Jól van, olyan régen csináltuk már ezt a mapot, hogy Istenem! Azt hiszem, itt ki kell venni, igen, itt ki kell venni a smaragdot. De mutassuk már, azt hiszem ez az. Jó van. Várjál! Nekem szerintem ez a nevem, nem? Fanni 2000. Igen, gyere. Gyere vissza akkor. Nem, ez a jó. Ja, tényleg? Nem, ez a helyes. Nem! Jól van, kellett volna raknunk Sethomét. Becsaptak minket. De tényleg, hol van a másik? Kik csaptak be? Tessék, kész. Gyere már. Akkor ez a jó válasz. Na, én gyűjtöm a smaragdot, kész. Jó van, nálam is lesz. Indulás! Mindjárt csak kidobok cuccokat. Úristen! TP, Fadi, ne ugorj, TP, apa! Mindjárt lezuhan! Én is TP! lezuhanok. TP! Jó, TP a Szandika 10. Elküldtem! Na. Sethome. Ez a Sethome, és akkor... Én már elindultam fölfele. Nem áll. Neki... Én nem bírok oda. TP-zek. Várjál, TP. És írd, hogy Sethome majd. Írd, hogy Sethome, én addig elindulok. Ebbe is lesz marad, gondoltam. Ne! Nem! Hopszi! Aj, Istenem! Egy kicsit könnyebb, gyere! Itt egy kicsit könnyebb Újra lesz. kell csinálnom már megint. Aj! Újra kell csinálnom megint, mert repültem. Ott van valami? Kivettem már? Jó. Akkor egy kicsit könnyebb. Miért kaptunk vizet, Fanni? Nézd már! Vizet kaptam. Nem igaz. Ezt ki csinálta? Ezt te csináltad? Ez te! Nem én. Az biztos. Aj, mire mi átjutunk itt? Várj már meg, hát úgy jó együtt mapot csinálni, hogy együtt megyünk. Igen. Ez itt mi? Nézzük meg, menjünk le. Nem láttam, hogy ez ilyen volt! Úristen, nem vagyok! Gyere már! Úristen! Jó, én nem így akartam volna. Fanni, Akkor újra lemennénk. Gyere már! Újra lemegyek. Betemetted ott azt a valamit? Hogy kerülök ide? Itt a mennyér! Te vagy már be! Itt a mennyér!
Betemettem. Na, én... Beestél egy csapdába. Ezt te írtad? Én. Nem emlékszem. Na, húztunk föl. Felúsztunk. Csaltunk. Készítette. Figyelj már. Már megint leestél? Ja. Nem hajsz meg. A pontok száma. 0, béna. 1-4 talán. Hello. Nálam 53, 64, 74. Akkor jó. Nálam 90. Akkor mi vagyunk a pro? Figyelj, mit csinálok. Gyere, bedobom a smaragdot. Elégettem. Nem hajsz meg. Nem Nem hajsz meg. Nem hajsz meg. Fent vagyok.